Az én kisfiam is súlyosan halmozottan sérült volt, és a Tonyogi Erzsébet fogadta őt korai fejlesztésre. Az az eset volt, akit mindenünnen elutasítottak, és sehol nem vették föl a korai fejlesztésre, kivéve az Erzsébet. Kétféle módon működünk. Van egy Tonyogi Pedagógiai Szakszolgálat, aminek a működését az alapítvány tartja fenn, és akkor ez állami kijelöléssel, állami finanszírozással is működik, de nem csak ezeket a gyerekeket fogadjuk, hanem alapítványi szinten is fogadjuk a gyerekeket. És az állami támogatás az gyakorlatilag a heti egyszeri fejlesztésre ad pénzt. Viszont a Tonyogi Gyógyító Játékterápiának az egyik alapvető jellemzője, hogy minimum heti 2-3-szor a helyszínen szeretjük fogadni a gyerekeket, és a hét többi részében meg szigorúan otthon is kell végezni ezeket a fejlesztő gyakorlatokat, és a szülőkkel együtt zajlik ez a terápia, ami nagyon fontos. A szülő megtanulja egy olyan helyzetben, hogyan tud magabiztosan a gyerekének segíteni, mert nem az van, hogy csak a szakember, hanem ők megtanítják, hogy otthon hogyan tudunk segíteni, és ez egy olyan biztonságot ad a szülőnek, hogy amikor látja a gyerekét egy helyzetbe, akkor pontosan tudja, hogy hova nyúljon, mit csináljon, hogy mozdítsa meg. Ugye ezeknek a gyerekeknek gyakran ortopédiai gondjaik van, kint van a csípők, deformált a láb, gerinc, és nem mindegy, hogy nyúlunk hozzá, és ezt senki nem tanítja meg. Se az egészségügyben, se az egyéb korai fejlesztésekben. Ott oda viszik, ott hagyják, de a szülőket senki nem tanítja meg erre. Nekem sok műtétje volt az Istinek, minden egyes alkalommal újra kellett tanítani neki mindent, és mindig hálás voltam az Erzsébet módszerének és a korai fejlesztésnek, hogy pontosan tudtam, nem féltem hozzányúlni, és tudtam őt segíteni, tehát ebben kiemelkedő. Ugye ehhez, meg ahhoz, hogy fölkapcsoljuk a villanyt, meg azokat a fejlesztő eszközöket, amik szükségesek a gyerekek fejlesztéséhez, nem tudnánk fedezni kizárólag az állami támogatásról. Régebben, amíg még Tonyogi Erzsébet élt, még volt egy-két olyan kiemelt támogató, aki tudta így rendszeresen támogatni az alapítványt, de ezek már egy 10 évvel ezelőttre nagyon kikoptak és elfogytak. Igenis szükség van az ő munkájukra, és fontos az ő munkájuk, és hogy próbáljunk erre pénzt gyűjteni, tehát hogy ők tudjanak tovább működni.